Mécs László, a királyfi három bánata. Amikor születtem, nem jeleztek nagyot messiást mutató különös csillagok, csak az anyám tudta, hogy királyfi vagyok. A többiek láttak egy síró porontyot, de anyám úgy rakta rám apója rongyot, mintha babusgatná a szép napkorongot. Maga adta nékem édessége teljét, úgy ajándékozta anyasága tejét, hogy egyszer a földnek bennem kedvet eljék. Isten tudja honnan palástot kerített, aranyos palástot vállamra terített, fejem fölé égszín mosolygást derített. Ma is úgy foltozza ingemet ruhámat, ma is úgy szolgál ki, főzi vacsorámat, mint királyi ember királyi urán. Amerre én jártam, kövek énekeltek, mert az édesanyám izent a köveknek. Szíve ment előttem, előre követnek. Amíg ő van, vígan élném a világom. Nem hiányzik nekem semmi a világom. Három bánat teszi boldogtalanságom. Az egyik bánatom, miért nem tudja látni egymást a sok ember, a sok-sok királyfi úgy, ahogy az anyjuk tudja őket látni? A másik bánatom, hogyha ő majd holtan fekszik a föld alatt, virággá foszoltam, senki se tudja majd, hogy királyfi voltam. Hogyha minden csillag csupa gyémánt volna, minden tavaszirügy legtisztább gyöngy volna, kamatnak is kevés, nagyon kevés volna. Hogyha minden folyó lelkemen átfolyna, s ezer hálamalom csak zsoltát marmolna, az én köszönetem így is kevés volna. Hogyha a föld minden színmézét átadom, az ő édességét meg nem hálálhatom. Ez az én bánatom, harmadik bánatom.